Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. A füleki sikert követően Böhm Vilmos hadseregfőparancsnok 1919. május 15-én aláírta a parancsot Miskolc visszafoglalására, s 5 nap múlva, május 20-án hajnalban rövid tüzérségi előkészítés után a Vörös Hadsereg meg is indította a támadást Miskolctól és Diósgyőrtől délre, Harsány és Aranyos községből. A hadosztályparancsnokság az Aranyosi csárdában rendezkedett be, itt helyezték el a tábori telefont, melyen keresztül a parancsnokság állandó összeköttetést tarthatott fenn a harcoló rajvonalakkal. A csárda körül táboroztak a 32-es hadosztály tartalékcsapatok. Böhm Vilmos még éjszaka indult el a főhadiszállásról, Gödöllőről. Landler Jenő, a támadást vezető 3. hadtest parancsnoka Mezőkövesden csatlakozott hozzá. A csárdánál küldöncök, futárok jöttek és mentek egymás nyomában, hogy leadják jelentéseiket és vigyék a parancsnok új utasításait. A hadsereg főparancsnok társaságában külföldi újságírók is érkeztek a hadszíntérre, hogy saját benyomásaik alapján formálhassanak véleményt a Magyar Tanácsköztársaságról. Oddino Morgari, olasz szocialista politikus, újságíró, valamint a svájci Schweide és Valerin Marcu román szocialista újságíró. Reggel 7 órakor megindult a támadás, legelől az északi főműhely katonáival. Zászlóaljukban épp úgy lehetett fiatal honvédlegényeket látni, mint idős, őszhajú munkáskatonákat. Utánuk következtek az István-telkiek, a MÁV gépgyárgárdája, a postások, a diósgyőri vasasok, a festőmunkások és a Mémosz gárdája, végül a pincérek zászlóalja. Már délelőtt 10 órakor jelentés jött, hogy az északi főműhelyiek a cseheket erőteljes rohammal kivetették állásaikból, több mint fél századnyi csehet foglyul ejtettek, és kivéthetetlen erővel folytatják a támadást, nyomon követve a menekülő cseheket. A csata folyamán döntő jelentőségű volt az a közreműködés, mellyel a tüzérség ütegei támogatták a gyalogság harcoló egységeit. A Miskolc fölötti hegyeket az ágyúk dörgése és a kilőtt srapnelek süvöltő hangjai töltötték meg. A munkásokkal, szedőkkel és pincérekkel feltöltött régi 32. ezred is felvonult, hogy tartalékban maradva szükség esetén erősítésként szolgáljon a harcban álló rajvonal számára. Az arcvonalban, az országút mentén és fönt a hegytetőkön, bokrok, cserjék között lapulva, gyorsan mozgó vörös katonák egyre erősödő kézi és gépfegyvertüzet zúdítottak a csehek felé. A Vörös Riport film operatőre kellő távolságból egy emelkedőről örökítette meg a gyalogság előnyomulását Miskolc felé. A város visszafoglalásában hatalmas szerepe volt a Vörös Hadsereg páncélvonatának, mely a cseh tüzérséget megközelítve és ágyúpárbajra késztetve lehetőséget biztosított a csapatok előretörésére.
Vilmos késő délután elbúcsúzva Landler Jenő hadtestparancsnoktól és vezérkarától azzal a biztos tudattal tért vissza a főhadiszállásra, hogy a Miskolcért folyó csatát megnyerte a magyar hadsereg. A Landler hadtest csapatai a csehek ellenállását megtörve végül május 21-én hajnalban megszállták Miskolcot. A magyar katonák bevonulását hatalmas lelkesedéssel fogadta a lakosság. Az órákat azon nyomban előre igazították a Tanácsköztársaság nyári időszámításának megfelelően, a házakat piros lobogókkal díszítették fel. Május 22-ére, amikor Böhm hadseregparancsnok és kísérete visszatért Miskolcra, a város már teljesen visszanyerte a cseh megszállás előtti képét. Az emberek kitódultak az utcákra, az előző hetek félelme eltűnt. Aznap az egyik cserepülőgép többször is visszatért Miskolc fölé, hogy bombát dobjon a városra, emberéletben azonban nem esett kár. A magyar hadseregnek ezzel a győzelemmel sikerült teret nyernie Fülek és Diósgyőr között, és ezzel biztos hátteret teremtett ahhoz, hogy terv szerint folytathassa északi hadműveleteit. A felvételek az Avason készültek, ott, ahol egy nappal korábban még a cseh tüzérség ütegei lőtték ágyúikkal a magyar csapatokat. A viszonylagos nyugalom azonban nem tartott sokáig. Május 23-án a Miskolc környékére gyorsan összevont egyesült cseh-román csapatok ellentámadást indítottak. A harcok még másnap délelőtt is folytak, melyben magyar részről nem csak a Miskolc bevételében résztvevő csapatok küzdöttek, hanem a miskolci munkásság is, akiket Landler parancsnok pillanatok alatt felfegyverzett és zárt egységekké szervezett. A velük kiegészített 3. hadtestnek sikerült a második miskolci csatát is megnyernie.